nagyon sok megyében például magasabb az érdeklődések aránya, mint például Budapesten. Egy éven belül 30-40-50 ezer fiatalnak nyitjuk meg a lehetőséget, hogy tulajdont szerezzen. Ebben már most a néhány nap alatt 27 000 lakás van annak a száma, amire beadtak egy igényt, hogy ők szeretnének építeni. Terv, amiről álmod a szakma. Épület, ami lenyűgöz. Város, ahol otthon vagyunk. És egy ország, amit felépített. Helyzet van. Nagy szeretettel üdvözlöm kedves nézőinket és hallgatóinkat. Önök a Helyzet című podcastot látják és hallják. Beszélgetéseink alkalmával eddig mindig városfejlesztésről, műemlékvédelemről, ingatlanos ügyekről és aktuális politikáról beszélgettünk, mindig olyan témáról, aminek éppen valami aktuális helyzete volt. Ma is van egy ilyen, mi lenne aktuálisabb, hanem a szeptember 1-én elindult Otthon Start program, aminek programigazgatóját üdvözöltem itt a stúdióban, Ponyi Miklós, miniszter helyettes, aki az Otthon Start programért felel. Szervusz Miklós! Szervusz, köszönöm a meghívást, és én is üdvözlöm a nézőket. Köszönöm, hogy eljöttél. Nem titok, hogy mi viszonylag gyakran egyeztetünk, hiszen ennek az új programnak van családtámogatási, lakhatási vagy lakhatás probléma megoldási lába, de emellett építésgazdasági és városfejlesztési aspektusai is. És arra gondoltam, hogy ez annyira összetett és komplex kérdéskör, hogy egy fél órában vesézzük ki azt is, hogy miről szól, és ha marad időnk, én nagyon szívesen feltennék olyan kérdéseket, amiket a sajtóban folyamatosan látok, hogy miért is nem jó, milyen negatív hullámokat vet ez a későbbiekben, és próbáljunk meg cáfolatokat rá, hogyha van ebbe partnerség. De térjünk vissza az Origóhoz. Hogy látod, hogy miért is volt erre szükség, és a 3%-os hitel most, hogy elindult, van-e rá érdeklődés, vagy mik a főszámok? Honnan is indítsunk? Hát lakáspolitika, otthonteremtés. Ugye 2010-ig mondjuk menjünk vissza az időben, hogy hogyan tudjuk szakaszolni a polgári kormányzásnak az otthonteremtési lakáspolitikáját. Ugye azt lehet látni, hogy az első szakasz az otthonmentésnek az időszaka volt. Ez ugye a devizahitel válság miatt a több százezer devizahitelbe szorult háztartásnak a problémája köré összpontosult ez a világ, ami végén 2014-15-ben volt egy sikeres forintosítás, egy sikeres végtöresztési akció, és ezt a szakaszt akkor le tudtuk zárni. Ez volt az első 4-5 év, ami erről szólt, és ez alapvetően az erőforrásokat is felemésztette, azokkal a kormányzati erőforrás sokkal együtt is, ami alapvetően a 2010-ben a korábbi kormányok által itt hagyott romáltakarítást és a gazdasági és szociális válságnak a menedzsmentjét, nek a kezelését tette szükségesé. Tehát ez volt az első szakasz. Utána indítottunk meg azt a szakaszt, ami alapvetően a családok köré, a családok otthonteremtését megerősítő, támogató politikáknak az időszaka volt. Ez ugye a csok mozaik szóval fémjelzett időszak volt, ami 15-ben indult, és minden évben, évről évre ezek a családtámogatási otthonteremtési programok megújultak, megerősödtek, vagy éppen kiegészítésre kerültek. Ugye a csok mellett 19-ben bejött a babaváró kölcsön, a falusi csok, és ugye elindult az otthonfelújítási program is 2021-ben ugye a Covid időszak alatt. Tehát ezek voltak azok a programok, amik ezt a következő 5-6-7 évet jellemezték. Ezek közül a programok közül ugye továbbra is a megújult csok, ami Csok Plusz néven fut tovább, az fut, a babaváró kölcsön is, és a falusi csok is fut, de ezek a programok egészülnek most ki egy új otthonteremtési elemmel, ez a fix 3%-os hitel, ez az Otthon Start program, ami az első lakásvásárlókat célozza. És ugye itt mi az új elem, mi az új logikai elem ebben az új otthonteremtési formában? Ugye a családtámogatási otthonteremtési termékeink, azok alapvetően, vagy támogatási programjaink, azok alapvetően a családi státuszból indultak ki, gyerek, meglévő gyermekek, házasság,
vállalt gyermekszám. Hát maga a lakhatás kérdése is, vagy a lakáspolitika alapvetően a családpolitikához került besorolása. Így van. Én azt gondolom, hogy stratégiailag egy nagyon jó döntés volt annak idején, erre majd szívesen mondok még nemzetközi tapasztalatokat, hogy miért is. Hát igen, a lakáspolitika nyilván sokkal összetett, nem csak családpolitikából áll, de nyilván ott alapvetően egy olyan fókusz volt a magyar kormánynak, hogy alapvetően nyilván a családokat, azokat a családokat próbáljuk segíteni az otthonteremtésben, ahol van vagy már gyermek, vagy már van gyermek, vagy pedig további gyermekvállalásban gondolkodnak. Nyilván ez egy nagyon fontos társadalmi célcsoport, nyilván nem bele sem megyek, hogy miért kiemelt társadalmi célcsoport. Ez a program viszont nem a családi státuszból indul ki, az az újszerűsége, innovációja, vagy éppen pont rugalmassága, hogy ezt felvehetik egyedülállók, házaspárok, úgyis, hogy gondolkodnak még további gyermekvállalásban, és úgyis, hogy nem. Tehát ebből a szempontból nagyon rugalmas. Ugyanakkor, ami itt a fogalmi és a jogosultsági környezetet illeti, amit mi itt meghatároztunk, hogy ez az első otthonnak a fogalma köré épül. Tehát azok számára nyitottuk meg azt a programot, akik nem rendelkeznek ingatlan tulajdonnal, és nyilvánvalóan ezek elsősorban a fiatalok, de nem csak a fiatalokra gondoltunk, hiszen vannak olyan családi élethelyzetek, akár csak a devizahitel válság miatt az ingatlanokat eladni kényszerült 40-es, 50-es korosztály. Ilyen élethelyzetekkel is találkoztunk, akik akkor veszítették el az ingatlanukat, ők is jogosultak lesznek a programnak a szabályai szerint ebben a programban való részvételre, és itt a fő logika pedig nyilván az, hogy azt a társadalmi csoportot, azt a társadalmi réteget szólítsuk meg, akik számára az otthon teremtésben, az első ingatlanhoz, az első lakáshoz való jutásban érdemi segítségre van szükség, mert vagy albéletben élnek és hosszú évek óta élnek albéletbe, és ez az albéletet nem tudják valamilyen okból kifolyólag nyilván lecserélni és lakást vásárolni, vagy még mindig ad abszolút a szülői házban élnek, és egy olyan élethelyzet, hogy szeretnének már a szülői házból elszakadni, vagy kiszakadni, elhagyni azt, de még erre nincsen lehetőségük, és nyilvánvalóan ezt a társadalmi igényt pedig az erőteljesen növelte, hogy nyilván az elmúlt években a háború miatt kialakult egy magas banki alapkamat környezet, emiatt nyilván a lakás finanszírozás az egy magas, tehát 6,5-7,5-8%-on vannak lakáshitelek. Emiatt pedig azt láttuk, hogy leginkább azok kerültek nehéz helyzetben otthonteremtési szempontból, akik ugye nem részesültek az elmúlt évek ingatlan árnövekedésének, például abból a kedvező hatásából, hogy akinek meglévő ingatlan annak is emelkedett az ára, tehát hogyha egy nagyobb ingatlanban gondolkodik, akkor mégiscsak van honnan elindulnia, viszont az a réteg, aki nem rendelkezett ingatlannal, ők egy nehéz lakhatási helyzetbe folyamatos kerültek. egyre inkább egy lemaradást okozott, ami egy ilyen beláthatatlan célt. Sem mellett az albérletárak is dinamikusan nőttek, tehát azt láttuk, hogy itt van egy olyan helyzet, ebben a kamatkörnyezetben, ebben az ingatlanárkörnyezetben ez a nagyon fontos társadalmi célcsoportra fókuszálva, mert mégiscsak az igénylők, amivel tervezünk, hogy a 80%-a az 40 év alatti fiatal lesz. Van erre már kimutatás, csak hogy így belekérdezek, hogy körülbelül mi az érdeklődői kör, korosztályos vagy összlétszám tekintetében, amire itt lehet számítani? Vannak már számaink, becsléseink, ugye kapcsolatban vagyunk a bankokkal, ingatlan portálokkal is. Ugye amit nagyon fontos itt rögzíteni, talán a legfontosabb, hogy ez egy országos program, és az érdeklődés is országos. Tehát ha megnézzük azt, hogy főváros, nagyobb város, vidéki kisváros, falu, község viszonylatában mik az érdeklődések, ezt az ingatlan keresésekből látjuk, akkor azt lehet látni, hogy nagyon sok megyében például magasabb az érdeklődések aránya, mint például Budapesten. 11 vármegyében pedig magasabb, vagy hasonló az érdeklődéseknek a növekedési üteme, mint ami például Budapesten történt. Ez azért nagyon fontos. Ez már most szeptember 1-től, tehát ez a néhány nap alatt... Ezt az ingatlan keresésekből látjuk. Okay. Tehát ezt azt lehet látni, mert nagyon sokszor ugye az ellenzéki sajtó is, meg kapunk kritikákat, ugye Budapestről beszél, hogy azt kell látni, hogy ez egy országos program, és vidéken nagyon sok esetben olyan vármegyékben, amire nem feltétlenül számítottunk volna, tehát Bács-Kiskun vármegyében meghaladja a kereséseknek, meg a növekedési üteme például Budapestét. Ez az egyik, hogy ez egy országosan van egy nagy érdeklődés. És a bankokban pedig nagyon-nagyon komoly a forgalom, tehát több ezren keresték fel a bankokat már néhány nap alatt. Ez azt gondolom, hogy jó hír, és igazolja a programnak is
a létjogosultságát. Maximálisan, és nem is számon szerettem volna kérni, mert néhány nap alatt nyilván nem lehet teljes körű statisztikát. Pillanatra visszalépünk, és megengedett, hogy nem a lakhatás, vagy nem a lakhatás, vagy a lakáshoz jutás problémáját nézem, tehát nem a keresleti oldalnak a képességét, hanem hogy egyáltalán hol milyen lakások épülnek, és hogy ez a kereslet-kínálat pontosan hol találkozik. Ebből csak néhány ilyen viszonyszámot hagy mondjak, azért ugye, hogyha főszámokban indulunk ki, azért Magyarország lakossága fogy. Ugye ez napi, mondjam, politikai téma is, és azt gondolom, hogy ez egy ilyen másik kérdéskör lenne ezt boncolgatni, hogy ezt hogy lehet változtatni. Itt visszacsatolnék, hogy azért én személy szerint azért örülök, hogy már jó ideje családpolitika alá tartozik a lakhatás, hiszen ezt a kettős hatást együtt igyekszik megoldani. Kettő viszont a városokba való költözés, tehát az, hogy mindenki valami járásszékhelyre, megyeszékhelyre, vagy főleg Budapestre költözik, mert ott tud tanulni, ott van munkalehetősége, és főleg ez a fiatalokat érinti. Na ez tapasztalható az elmúlt sok évtizedben. Tehát a 70-es évektől kezdve nézzük, akkor ennek egy mesterséges, vagy hát hogy mondjam, nem egy alapvető természetes hullám szerinti beköltözés jelentett, nyilván ennek megvan a maga oka, de Budapesten ezért alakult ki, véleményem szerint nagyon erőteljes lakás probléma. És mi ezt a magunk részéről több oldalról igyekeztünk orvosolni. Egyrészt vidéki városokban olyan munkalehetőségeket biztosítani, olyan oktatási intézményeket oda helyezni, vagy akár kulturális centrumokat is, hogy ne kelljen feltétlen Budapestre jönni. De azért Budapesten ez már nagyon régóta probléma, és építésgazdasági számokat is, hogyha nézek, az, hogy itt korábban a 20-25 ezer új lakás, ami szükségszerű ahhoz, hogy a lakhatást biztosítsa, és hogy egyébként a használt lakások piacát is befolyásolja, ebbe borzasztóan elmaradtunk. Tehát a tavalyi évben, hogyha jól tudom, 12 ezer lakás épült, idei évben ilyen 9 ezer körül, és ennek hatására, és talán erről érdemes beszélni, pedig újra nagyon gyorsan több 10 ezernyi lakás épül, aminek duplikációs hatása van. Egyrészt a lakáshoz jutást is segíti a fiatalokat, másrészt pedig azt gondolom, hogy az építésgazdaság oldalán is kifejezetten fontos. 3 éve csak azt hallom, nagyjából ingatlanfejlesztőktől, piaci elemzőktől, hogy természetesen ez Budapesten probléma, itt lehet csak lakásépítésbe gondolkodni. Vidéken, mondjuk Kecskemét, Győr, Szeged, Debrecentől függetlenül ezzel nem fogunk tudni mit kezdeni, tehát hogy teljesen strukturálisan máshol kell kezelni a problémát. És én azt látom, hogy nem csak a keresleti, tehát a hitelérdeklődések, hanem még ingatlanfejlesztők is ettől függetlenül számos más városból bejelentkeztek, hogy ez egy fantasztikus lehetőség, és erre igenis lehet építeni. Ha van olyan kormány a rendszerváltás óta, amely nagyon komolyan vette a demográfia kérdését és a családok támogatását, akkor ez a kormány tényleg mindent megtesz azért, hogy több gyermek szülessen. Itt ugyanakkor nagyon sok olyan tényező van, amivel meg kell küzdeni. Most a külső körülmények, például a szomszédunkban dúló háború, aminek van egy inflációs sok hatása, egy energiaválság hatása, nyilván a korszellem, nyilván sok minden más is bejátszik, gyermekvállalás kitoldásától kezdve egészségügyi okokon át sok minden. Van ez a kettősség valóban, hogy annak ellenére az ország népessége csökken, mégis kevés az ingatlan, ami rendelkezésre áll Magyarországon, tehát azt kéne feltételezni, hogy az a 4,5 millió ingatlan, ami van Magyarországon, az ki kéne, hogy elégítse ezt a 9,5 millió fős népességet. Csak hát máshol élünk, máshova vágyunk. Megváltoz nyilván mobilitási, munkahely és egyéb felsőoktatási, tanulási és egyéb igények miatt nyilvánvalóan nem mindig ott vannak ezek az ingatlanok, ahol éppen a lakónépesség élni akar. Ha szabad, az egy kis 590 ezer olyan üresen álló lakás van teljes magyarországi szinten, de nyilvánvalóan ez nem megoldás. És hogy tudod-e, hogy ebből mennyi az, ami Budapesten nem lakott ingatlan? Ha jól emlékszem, itt is azért egy ilyen 100 ezer fölött van. 100 ezer fölötti ez a lakásszám. És egyébként ez egy más típusú probléma, hogy erről is beszéltünk, de Budapest kapcsán ez egy érdekes kérdéskör. De ez az egyik, tehát máshol lehet látni, egyébként Észak-Nyugat-Magyarországon nő a lakónépesség, tehát Budapest agglomeráció, Komárom-Esztergom megye, Fejér megye, Győr-Moson-Sopron megye, ott lehet látni, hogy gazdasági okokból ott van egy lakosságszámbővülés. Átalakult a családoknak a mérete is, és a korábbi kétgyermekes modell, ami azt jelentette nyilván a családoknál, hogy a családok 60-65%-a kétgyermekes, egy része az, a maradék egyharmad pedig úgy oszlik meg, hogy annak a fele az egy nagyobb családos, 3 plusz több gyerek, a másik pedig egy gyerekes.
Most ez már sajnos az állapot, hogy az egygyermekes modell az kb. 35-40%-ot súrol ezen belül a szerkezeten belül, és ez azt jelenti, hogy a családok száma nem feltétlenül csökken, de a gyerek száma az viszont kisebb, viszont a háztartások száma emiatt, és emiatt az otthont igénylő száma sem csökkent, tehát csak a népesség csökkenése miatt nem feltétlenül feltételezni azt, hogy kevesebb otthonra van szükség. Mondanék még két tényezőt. Nyilván az a világ, hogy több generáció él egymás mellett, ez a típusú, tehát nagyszülők, szülők, gyerekek, ez is egyre inkább legfeljebb vidékre jellemző és egyre kevésbé jellemző mondjuk városias környezetben. De például még egy jelenségre felhívnám a figyelmet, hogy például a Magyarországon tanuló külföldi hallgatók száma az milyen robbanásszerűen megnőtt az elmúlt években. 10 év alatt ez 10 000-ről 45-50 000-re nőtt. Ezek a hallgatók pedig tipikusan ugye Budapesten és nagy megyei jogú városokban koncentrálódnak, ami azt jelenti, hogy ott megjelent... lakáspiacot is abszolút tehát nyilván már egy részük, aki kollégiumban él, de bizony a nagy részük az lakásbérel. 2010 óta, ugye ez a kormány rengeteget tett azért, hogy a munkahelyeket ne azokban a megyékben, ahol egyébként korábban a magyar gazdaságnak a legfőbb ütőereje koncentrálódott, vigye. Az 1 millió új munkahely, ami létrejött Magyarországon az elmúlt 10 évben, azoknak a döntő többsége vidéken jött létre, ezzel pedig megnyitottuk a perspektívát, hogy vidéken, helyben lehet maradni, lehet dolgozni. Ez azt jelenti, hogy az a lakhatási kérdés, ami felmerül, hogy elhagyjam-e azt a házamat. Ez a nyomás, ez Buda fővárosról lejön, és ott... És elmenjek-e Budapestre dolgozni, nem kell elmenjek, hiszen tudok dolgozni Gyöngyösön, tudok dolgozni, van jó munkahely Debrecenben, Nyíregyházán, Miskolcon, és nyilván azon dolgozunk, nyilván itt a déli országrésznek is a bekapcsolása nyilván megindult ebbe a programba. Békés megy, illetve még a Dél-Dunántúlon van teendő, de azt akarom mondani, hogy ebben a típusú, és itt üt vissza ugye egy gazdaságpolitika, mondjuk a lakáspolitikát hogyan érinti, nagyon sok előrelépést történt az elmúlt 10 évben, és az 1 millió új munkahely az a lakáspolitikán és a lakásokon egyébként ezt a nyomást nagyon nagy mértékben enyhítette. Egyébként most az elmúlt 2 évben és nagyon sokat foglalkoztunk vidéki városokkal, ott, ahol egyéb strukturális vagy mondjam, fennmaradási vagy fenntarthatósági problémák vannak, és most mondjuk a Salgótarján nézem, ami egyébként ezelőtt 5-10-20 évben milyen lehetőségek voltak, vagy milyen problémával küzdött. Most nyilvánvalóan, hogy ez a kettős hatás, hogy egyrészt ott is most már vannak lehetőségek, másrészt pedig, hogyha nem a ellenhíreket nézzük, ami folyamatosan a közlekedés szapulja, hanem hogy kiépültek igenis olyan úthálózatok, hogy ezek a települések most már elérhető távolságban vannak, akár a fővárostól, akár más településektől. Ez teljesen megváltoztatta, és ugye ilyen volt mondjuk Tatabánya. Én ezelőtt teljesen személyesen 15 évvel ezelőtt részt vettem abba a programban, hogy maradj itthon Tatabányán egy kidolgozásban, hogy mindenki menekült el a városból. És most itt az otthon startos hitelhez kapcsolódóan, majd arról érdemes beszélni ugye a kiemelő rendelet kérdésköréről, tehát hogy a kormányba igyekszünk azért egy gyorsítósávot adni, hogy minél hamarabb épüljenek új lakások is. Ott számomra egy nagyon érdekes fordulat volt, amikor még Tatabányáról is jelentkezett be olyan fejlesztő, egyenlőre még csak egy érdeklődő kérdésekkel, hogy igen, 250 lakásnál többet építene. Hát az a fejlesztő, aki ezt piacilag, én azt gondolom, hogy tehát csak az jön be, aki azt mondja, hogy átgondolta, és igenis van relevanciája, úgyhogy... És látja a perspektívát Tatabányában. Abszolút, abszolút. Úgyhogy ennyit a vidéki kérdéskörről. Ha még egyet visszatérnék, albérlet, bérlakásprogram vagy tulajdonjog. Ugye ebben nagyon sokat lehetett eddig is olvasni a sajtóban, és azért vagyok kíváncsi a véleményedre, mert én magam részéről 3 éve nincs olyan ingatlanfejlesztő, nincs olyan építészeti fórum vagy lakossági fórum, hogy valamilyen szinten ez nem erüljön fel. És vannak ezek a címkék, hogy bérlakás kell, hogy a lakhatási jog váljon szét a tulajdonjogtól, vagy pedig a másik címke, úgymond a megfizethető lakáskérdés, ami aztán nagyon sok helyen nincs kifejtve, hogy ez hol, mit is jelent, és hogy ez tényleg mi számít megfizethetőnek. Én azt gondolom, hogy ebben az egész csomagban van egy egységes jó válasz rá, de aztán mégiscsak az elemzések nem feltétlenül ezt tükrözik. Hogy látod ezt? No, hát ugye, amikor meghirdettük ezt a programot, akkor volt egy kis csend az ellenzék részéről, próbáltak rajta fogást találni, és akkor eltelt néhány hét, és akkor az egyik ilyen csapás irány, amiben előjöttek, az volt, hogy hát bérlakást kéne építeni, hiszen ugye ezt a program, ez rengeteg fiatal számára nem fog lehetőséget nyújtani. Na most ugye 2 oldalról is megközelíthetjük a bérlakást, vagy 3 oldalról is. Egyik költségvetési oldalról.
Tehát most, hogyha megnézzük, hogy elkezdenénk bérlakásokat építeni, fogadjuk el 35-65 négyzetméter közötti bérlakások, mondjuk 50 négyzetméteres átlaggal számolunk, és számunk 1 millió forintos négyzetméter árat, amivel építünk egy bérlakást, tehát egy bérlakást mondjuk átlagosan 50 millió forintból előállítunk. Ez ugye azt jelenti, hogy indítanánk egy bérlakás programot, akkor ahhoz, hogy évente 1000 bérlakás épüljön, az 50 milliárd forintba kerülne. Ugye ennek a programnak évi 1000 bérlakás. 10 000 az 500 milliárd forint. Ennek a programnak az első éves finanszírozási költsége, egyébként ugye gazdasági konjunktúra meg adóbevétel hatás miatt egyébként az első években abszolút ez egy költségvetési többletes program, az 50-80 milliárd között lesz. Ez azt jelenti, hogy egy éven belül 30-40-50 ezer fiatalnak nyitjuk meg a lehetőséget, hogy tulajdont szerezzen. Hogyha megnézzük azt, hogy és mondom, ezt csak költségvetés oldalon nézzük, hogy mi az egyik hatás, amit el tudunk érni egy meghatározott összegű ráfordítással, és mi az a hatás, amit el tudunk érni, hány embernek tudunk hányal több embernek tudunk segíteni egy tulajdonosi programon, akkor ez az arányszám tényleg attól függően, hogy most milyen költségekkel számolunk, 20-30-szoros hatás közötti az a hatás, amit el tudunk indítani egy első lakás tulajdonosi programmal. A múlttal játszunk egy kicsit. Menjünk vissza 2010-re. 2010-ben tételezzük fel, tudunk indítani egy 3%-os lakásprogramot, és hogyha egyébként 2002 és 2010 között nem a roncskormányzás lett volna az ellenzék részéről, akkor egyébként tudtunk volna is indítani, de roncstakarításban voltunk, tehát nem tudtunk ilyet indítani, de ez a zárójel. Tudunk indítani egy 3%-os programot, amivel azt mondjuk, hogy akkor a minimálbér 73.500 forint volt, tehát vegyük a minimálbérnek a 2/3 a törlesztőt, ez olyan, mint hogyha ma 200 000 forintos törlesztőre állítanánk be egy ilyen hitelprogramot, 50 000 forint 25 éven keresztül. Az az 50 000 forint, ami a minimálbérnek akkor volt a 2/3, az ma a minimálbérnek az egy 1/6. És ma is 50 000 forint, és az még 10 évig fut. Tehát az ma is 50 000 forint lenne, az ember ingatlan tulajdont szerez, aminek már az ára ugye 4-szeresét érné. Tehát nem csak az a helyzet, hogy arányait tekintve akkor fizette a minimálbérnek a 60-66%-át, most pedig fizetni a 16-18%-át, egy 1/6, nem pedig 2/3, hanem közben egy irgalmatlan mértékű vagyon növekedés is beáll az ember életébe, hiszen az ingatlanok 4-szeresére emelkedtek. Na most, hogyha marad az albélet piacon, ott akkor fizet kb. 40 000 forintot, ez olyan, mint hogyha valaki 150 000 forintot fizet albéletért. Az a 40 000 forint, az ma 160 000 forint. Ő azt kifizeti. Ki lehet számolni egyébként a különbség is. Kb. 2 év múlva elmetszette volna az albélet, már akkor kezdett volna többet fizetni 2-3 év múlva, mint ami a fix 50 000 forint. És azt mondjuk, hogy jó, akkor bérlakás, ott egy nyomott áron nem 40 000, hanem mondjuk 25 000 forintról indul az állami bérlakás bérleti díj. Az a 25 000 forint, az a megint 100-120 000 forint. És nincs tulajdonszerzés. Tehát egy polgári társadalomnak a gerincét az a középosztály adja. A középosztály kell, hogy rendelkezzen azzal a biztonsággal és azzal a szabadsággal, amit egy tulajdon jelent számára. Van az a világ, és vannak ilyen társadalmak, ahol egy olyan állami, vagy olyan társadalom épül fel, ahol sokkal jellemzőbb egy függőségi viszonyrendszer, alapvetően egy bérlői viszonyrendszer, és az emberek jól érzik magukat ebben a bérlői viszonyrendszerben. A mi világ, amit mi építünk, az alapvetően arra próbál ösztökélni, azt támogatja, hogyha valaki el tud indulni azon az úton, hogy ő bizony fiatalként otthont szerez, tulajdont szerez. Legyen egy stabil pontja. Rendelkezik tulajdonnal, az ad számára biztonságot, szabadságot, egy nagyot lép előre az életben, akár például hamarabb tud gyermeket vállalni, hamarabb tud elköteleződni. Hát ez a program igazából egy társadalmat erősítő, egy fiatalokat feltőkésítő, és egy középosztályosodást szélesítő, erősítő program, és ilyen szempontból ez egy erős Magyarország, erős társadalom, erős fiatalok program is. Tehát még egy szempontot ez szintén nagyon fontos központi elem ennek a programnak, ezért támogatjuk mi a tulajdonszerzést. Hogyha megengeded még egy szempontot, amivel itt ilyen városi működés, vagy városfejlesztés, vagy egyszerűen nem csak a lakás, vagy az adott tömb, hanem az élet környezet szempontjából nézzük, az egy nagyon-nagyon régi ősi elv, hogyha
Hogyha van egy lakás, vagy van egy tömb, vagy közösség, aki összefog, és azt rendbe teszi, és rendbe tartja, ennek mint egy ilyen vízbe dobott kő hullámos hatása van, tehát hogy rögtön a környezetére is sokkal jobban odafigyelővé válik egy közösség egymás felé is, és a környezetére. Tehát ennek nagyon sok szekunder, vagy pedig ilyen harmadlagos hatásai is vannak. A tulajdonosi felelősség, és pont ez, tehát maga az odafigyelés. És az tény, tehát ennek nem a számszerűsítését nézem, tehát nem az, hogy melyik éri meg jobban, erre majd még mindjárt rákérdezek, hanem az, hogyha tudom, hogy valami az enyém, teljesen másképp nyúlok hozzá. Tehát ez nem csak a bérleti díj vagy a törlesztő részlet hogy éri meg kérdésköre, én azt gondolom, hogy ennek a társadalmi folyamatokat értékelő rendszerén túl is, maga a városra gyakorolt hatása is messze menőkig jó. Viszont ha ezt már szóba is hoztad, azt néztétek-e, hogy egyébként az Otthon Start programnak a feltételeit teljesítő hitel havi törlesztés, és adott esetben az egyes Budapesten az egyes településeken lévő bérleti díjak, ezek hogy igazodnak egymáshoz, tehát hogy nem üti ki az egyik a másikat, tehát hogy ténylegesen ott versenyképes ez új termék. Ugye azt lehet látni, hogy megnéztük ezeket a számokat, van egy tételes lista is, hogy melyik város esetén milyen viszonyban áll egy ugyanakkora méretű albérletnek a havi bérleti díja, egy ugyanolyan mértékű ingatlan vásárlás esetén szükséges az önerőn felüli hitel felvételé. Tehát az ember, aki eldönti, hogy vagy bérelne, vagy pedig belevág, és nagyjából azt látjuk, hogy van néhány olyan vidéki város, ahol ez nagyjából pariba van, ha lehet így fogalmazni, tehát nagyjából egyensúlyban van, tehát úgy ugyanannyiba kerülne egy havi törlesztőrészlet, mint egy bérleti díj. Van néhány olyan város, ahol olyan nyomottak a bérleti díjak, hogy egy saját ingatlan szerzéséhez havonta nagyobb kiadás egy havi törlesztőrészlet, viszont akkor bejön az a szempont, amit mondtam, hogy 2-3 év múlva majd a bérleti díj ezt le fogja előzni, ezt a havi törlesztőrészletet, plusz bejön a vagyonszerzésnek a vagyonosodási elemei. Viszont nagyon sok olyan város van, például Budapesten és néhány nagymegyei jogú városban, ahol olyan magasak a bérleti díjak, hogy egy havi törlesztő részlet az a bérleti díjak alá fog menni. Hogyha még nincs is pariban, úgymond a bérleti díj vagy a törlesztő részlet, hanem egy bérleti díj adott esetben alacsonyabb, vagy jóval alacsonyabb is, akkor is nyilván, hogy a különbözet utáni megtérülést, hogyha nézi az ember, és még utána az értéknövekedés, hát egy ingatlanfejlesztés az jelenleg is Magyarországon, és itt Európában az én azt gondolom, hogy egy jó befektetés, így lehet hozzá segíteni az embereket. Egy dolog, az előbb beszéltünk erről a 1,5 milliós plafonról, amikor jött az ötlete az Otthon Startnak, és mi először beszéltünk, akkor én bevallom, hogy egy ilyen nagy elemzésbe kezdtem, hogy akkor ez Budapestnek a külső részeit hogy érinti majd, mert van, ahol még egyébként ilyen 1,1-es, 1,2-es milliós új lakásárak vannak. Egy külső része, mondjuk használt lakás, az van, ahol 1 millió alatt is megtalálható. Nyilván egy belső belvárosi részen pedig egy teljesen más is. Az, hogy egységesen egy 1,5 milliós összekerült kihirdetésre, egyfajta visszacsatolásként, hogy mondjam, egy nagyon érdekes mozgást látok én a piacon. Egyrészt ugye, amit most a sajtóban minden nap el lehet olvasni, hogy a használt lakások ára hirtelen emiatt, ami megfelel ennek, vagy ami kicsi olyan lakások, amit még be tudnak ebbe tenni, hogy elkezdett emelkedni az ára. Azért most az elemzők is bevallják, hogy ilyen 1,4-es vagy 2%-os áremelkedés. Nyilván vannak extrém esetek, amikor 10-20-szal is drágában meghirdetik, de azt gondolom, hogy nem reális, tehát hogy nem erre fognak úgymond ráharapni az érdeklődők. Másik oldalon viszont, mivel az új lakásokra is igaz, és ott egy nagyon erős plafont okoz, én azt látom, hogy nagyon érdekes helyzetet fog teremteni. Nagyon hamar, hogy elkezdenek az ennek megfelelő új lakások épülni, akkor mindenki, aki jogosult ennek a felvételére, és potenciális kereső, ugyanazon az összegen, vagy egy kis eltéréssel egy új építésű, nívós lakásba tud beköltözni. Tehát, hogy ezt a fajta pánikszerűséget, hogy most egy-két használt lakására fölment, én azt látom, hogy ez nagyon hamar maga az egész piac, vagy az ingatlanpiac ki fogja egyenesíteni. Tehát, hogy érdekes, hogy egy-egy döntésnek mégis milyen turbulens és egymásra ható hatásai vannak. Tehát a programnak, amellett, hogy ez egy társadalompolitikai program, amiről beszéltünk, tehát a fiatalokat szeretnénk helyzetbe hozni, emellett van egy nagyon fontos gazdasági hatása is. Mégpedig az,
hogy beindítja azt a megfizethető lakásépítési piacot, ami az elmúlt években egyszerűen az ingatlanfejlesztőknek azon irányú törekvése miatt, hogy ők inkább a prémium piacra dolgoznak, prémium telkeken egy magasabb igényeket kielégítő, nagyon sok esetben befektetői célú igényeket kielégítő piacra, ők erre a megfizethető lakáspiacra nem foglalkoztak, és nem épültek ilyen lakások. Ugyanakkor, és ugye erről mi is beszélgettünk, az ország 98-99%-ában lehet 1,5 millió forintos négyzetméter alatt ingatlanokat és jó minőségi ingatlanokat építeni. És ennek a programnak a hatására, hogyha megindulnak ezek a lakásfejlesztések, akkor az egyrészről elkezdi nyugtatni a használt lakáspiacot, hogy van kínálatbővülés, lehet új lakásépítések, új lakásfejlesztéseket előszerződni, vagy akár ugye végszerződni, kihúzza ezeket a használt lakáspiacról, 1, 2, fel fognak épülni ezek az új lakások, ugye azzal számolunk, hogy évente ez a program legalább 10 000 új lakást fog adni a piacnak, 5 év alatt pedig kb. 50 000 új lakást fog adni a piacnak, ami egyébként nem épülne meg. Ha ez a lakásszám megjelenik, akkor az nyilván egyrésztről egy komoly kiegyenlítő hatást fog jelenteni a lakáspiacon, hiszen megjelenik 50 000 egyébként meg nem épülő új lakás ezen a lakáspiacon. Másrésztről pedig a 1,5 millió forintos árkorlát, ez azt jelenti, hogy ez a 1,5 millió forintos árkorlát, ez az üzenet a fejlesztőknek, hogy ebből aki ezen az áron épít, az el fogja tudni adni a lakásait, és ez a 26, 27, 28-as lakáspiacra is ez a referencia ár. Tehát ez az új lakáspiacot ez megfogja, ez befagyasztja, és innentől kezdve, hogyha az lesz a kérdés, hogy valaki vesz egy túlárazott használt lakást, vagy pedig vesz egy új építésű, jó lokációjú lakást, akkor az új építésűt fogja választani, tehát a használt lakáspiacnak is ehhez majd nagyon érdekes versenyhelyzet alakul ki, amiben mindenkit rákényszerít egyfajta új útra. Egy kiegészítés hagy tegyek, mondja, nagyon frissen indult. De ez egy hosszú távfutás, és azért itt lehetnek az első hónapokban turbulenciák, ezeket figyeljük, de azon dolgozunk, regő, hogy ugye ezek az új lakásfejlesztések elinduljanak. Azt gondolom, hogy itt köztünk ez gyakori téma, csak hogy a nézők is értsék, ugye itt nem csak a 3%-os Otthon Start program indult el, ami egy nagyon-nagyon erős keresletélénkítés, és itt egy záróját meg kell tegyek. Hát említetted azt, hogy nem épültek lakások. Én a 3 évben, amikor fórumokat, gazdasági szereplőkkel folyamatos egyeztetéseket tartottam, mindig az volt az igény, hogy ameddig 5-6%-os banki kamatkörnyezet van, vagy még magasabb, egyszerűen nem lesz kereslet. Tehát ennek le kell menni 5% alá. Most, hogy megjelent a 3, tehát pont ezt a részét sikerült megoldani, hogy egy nagyon-nagyon erős kereslet, tehát emiatt elindul most a lakásépítés. Te pontosan tudod, csak azért nevesítem, hogy a nézők is tudják, hogy ezzel párhuzamosan a kormány ugye tett egy kínálat gyorsító, vagy kínálatbővítést segítő rendeletet is. Ez a nemzetgazdasági kiemelő rendeletnek az elfogadása, ami kifejezetten abban az esetben, hogyha valaki minimum 250 lakást épít, és az lakásoknak a 70%-a, ami megvalósul, legalább az megfelel az otthonstartós paramétereknek, akkor igenis sokkal rövidebb az ügyintézési idő, adott esetben egy területnek a jogi, szabályzási anomáliáit sokkal gyorsabban tudjuk orvosolni. Ezt mind azért mondtam, hogy ez én azt gondolom, hogy kell. Tehát ez egyik a másik nélkül nem tud működni, mert akkor valamilyen piasztorzulást okoz. De ennek a hatására a kiemelő rendelet megjelent, és ugye ott pedig nyilván ezek szabályozási és városépítészeti kérdések, nálam jelentkeznek országos szinten olyan fejlesztők vagy magánemberek, akik ilyen volumenben gondolkodnak. Ez nem azt jelenti, hogy meg is építik, de gondolkodás. Ebben már most a néhány nap alatt 27 000 lakás van annak a száma, amire beadtak egy igényt, hogy ők szeretnének építeni. És hozzáteszem, ez csak az otthonstartós, tehát e fölött még egyéb lakásépítések is várhatók. Én ebben nagyon azt látom, hogy van realitása, vidéken is, Budapesten is, értelemszerűen nem az első vagy 5. kerületben, de ez megint csak nem is ott van erre szükség, hanem kisebb városi alközpontokban, hogyha ez megvalósul és egy élhető környezet alakul ki, akkor az még ideálisabb. Én azt látom, hogy ez nem éves szinten ilyen 10 000-rel fogja tudni, hanem reális, hogy 15-20 vagy akár 25 000 új lakás jöjjön be a piacra, ami nekünk mindig is célunk volt, mert az ad egy
építésgazdasági stabilitást. Tehát egy pozitív visszajelzést akartam neked adni. Most ahogy nekem több ingatlan fejlesztő is fogalmazott, vagy például ahogy az Évosz is fogalmazott, amikor ezt a programot meghallotta, hogy ez az, amire vártunk, megjönnek a vevők. Ezek a számok pedig, amit mondtál, nagyon biztatóak. Én is azzal találkoztam egyébként, minket is ugye nagyon-nagyon sokan kerestek, és én nagyon örülök annak, hogy ez az érdeklődés, ahogy te is mondtad, egy nagy fókusza nyilván Budapest, de ebben van agglomeráció és nagyvidéki városok is. Abszolút. És ennek egy nagyon jó üzenete van, és nagyfejlesztők, közepes és kisfejlesztők is. Tehát ez szerintem jó, és az, hogy itt a kínálati oldalon is mi itt próbálunk segíteni, azt mondom, ez jó üzenet, és még képzeld, ezt például még ellenzéki portálokon is azt olvastam, hogy az, hogy a kormány ezen az oldalon az engedélyezésbe gyorsít, ez bizony tetszik, nem tetszik, el kell ismerjünk, hogy ez egy jó dolog. Úgy van, utóbbi néhány napban, amiket olvastam, néha voltak egymásnak teljesen ellenmondó elemzések itt az otthonossággal kapcsolatban. Igen. A legérdekesebb talán az volt, és most nem nevesíteném, hogy pontosan hol, ahol egy cikken belül volt két állítás, hogy ez növeli az árakat, és máshol pedig érdekes módon arra jutottak, hogy csökkenti, és mindenféle... magukkal is vitatkoznak szegények. Én azt gondolom, hogy ennek megvan, én most senkiben nem szeretnék belekötni, hanem az, hogy egy olyan érdekes hatása van, aminek biztos, hogy rengeteg ilyen szekunder és primer hatást tud majd okozni, tehát ezt nekünk is figyelni kell. Mi 3 év alatt az Építési és Közlekedési Minisztériumban mindent elkövettünk annak érdekében, hogy nem csak a mennyiségi, hanem a minőségi szempontokat érvényesítsük. Talán a nézőknek azok a részét, akik nem építkeztek, vagy nem kerültek egy hatóság elé, lehet, hogy nem is értesültek róla, de új törvényt, új rendeleteket alkottunk, és kifejezetten megerősítettük a főépítészeket és a tervtanácsokat. Tettük ezt az egészet azért, hogy ne csak egy ilyen hatósági paraméterek mentén történjen egy építkezés, hanem hogy ahova épül, oda illeszkedjen, minőségbe valósulja meg, és hogy hosszú távon, aki oda költözik, annak egy jó érzés, vagy egy megfelelő életvitelt adjon. Nem véletlenül hozom ide, mert látom, hogy azért is mosolyogsz, hiszen ebből ma voltak a beszélgetéseink. Ugye nagyon nehéz, mert ez látszat, ellenmondás van talán a két intézkedés között. Egyik helyen minél olcsóbban egyfajta ársapkával nagy mennyiséget igyekszünk bátorítani a piacot, hogy építsen. Ugye ez jó az építésgazdaságnak, jó a lakhatásnak. A másik oldalon viszont, hogyha elengedjük azokat, én azt gondolom azokat a kritériumokat, hogy nem baj, hogyha nem süt a nap, nem baj, hogyha nem megfelelő méretű a nappali, nem baj, hogy egy szűk, hosszú folyosón menjünk be, és egy nagyon alacsony belmagasságban legyünk, tehát akkor viszont a rövid távú célt én azt gondolom, hogy abszolút jó és meg lehet ugrani, viszont nagyon könnyen bele tudnánk szaladni abban, hogy a következő, a családalapítási kedvet, a helyben maradás pedig elveszük. Ezt azért szerettem volna idehozni, hogy nem látok ellentmondást, nyilvánvalóan ezeket a praktikai vagy minőségi szempontokat én azt gondolom, hogy messze menőkig össze lehet egyeztetni. Sok olyan megkeresés volt, aki azt mondta, hogy nem. Ez elsősorban, ne legyen kérdés, ingatlan fejlesztői oldalról történtek. Én itt is nagyon nagy örömmel láttam azokat a bejelentkező koncepcióterveket, aki azt mondta, hogy tudja vállalni, és megfelel azoknak a kritériumoknak, amiket egyébként szigorítottunk az elmúlt néhány évben. Úgyhogy én azt gondolom, hogy itt is meg tudjuk találni azt, hogy aki beköltözik, az 5 év múlva se akarjon feltétlenül elköltözni onnan. És azt gondolom, hogy ami ezt a folyamatot pedig fogja erősíteni, az valóban az a számosság is, hogy tekintettel, hogy ennyien szeretnének részt venni ebben a programban, te is említetted ezt a 27 000 számot, ami néhány hét alatt befutott. Ez azt is jelenti, hogy van mozgástere a kormányzatnak is abba, hogy ezek közül a projektek közül ki tudja válogatni azokat, hogy mik azoknak a szempontoknak, amit említettél, megfelel, és ezért ezeket a feltételrendszereket meg tudja valósítani. Különleges időszak előtt állunk, azt gondolom, hogy amióta mi ingatlanpiacot, szabályozási környezetet nézünk, így hirtelen ez egy teljesen új, és mondom, nem csak oda beköltöző fiatalok számára, hanem a építésgazdaság szinte minden szereplője számára egy különleges lehetőség, úgyhogy kezdjük el. Én azt gondolom, hogy sok kérdés maradt még, biztos, hogy itt a következő időszakban elsősorban te, de én is igyekszem ennek a kérdésekre válaszolni és megfelelni, és térjünk vissza rá, azt javaslom, hogy néhány hét vagy néhány hónap múlva, amikor egész ezek a kérdések konkretizálódnak, és hát ha még konkrétabb számokkal is tudunk szolgálni. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy eljöttél, és javaslom, hogy folytassuk. Örülök, hogy itt lettem, és állok rendelkezésre, nagyon szívesen jövök vissza hozzánk. Köszönjük szépen!